Őkös házi, de gyerek voltam, őkös házán születtem, kis koromtól. Cserényi Józsi bácsi nem sokára 80 éves, de még mindig vállal fellépéseket. Énekelt a Hagyományok napján és az Idősek karácsonyán is. A Lőkösházai pásztorember valóságos nótafa. 2010-ben ő volt a pásztortűz őre, és tudásáért a Népművészet Mesteredíjat is megkapta. Ha mink azon vagyunk, hogy összeteszünk valamit, a semmiből alkotunk valamit, ez ma valami. Mert egy ember maga nem alkot, de több ember sokat tud alkotni együtt. Józsi bácsi úgy tartja, a mai világból éppen az összetartás hiányzik. Sok mindent az egyéni érdekek előtérbe helyezése, a gyors meggazdagodás utáni vágy tesz tönkre. Ők 5-en voltak testvérek, és mindig segítették egymást. Az idős ember a saját elvei szerint igyekszik élni. A nagyapám mondta szigély, hogy te hallga, fiam, magadtól butában megy, ne vitához, mert ezt nem győzöd meg. Amíg okosabb lesz, akkor nem fog vele vitatkozni. És ezt soha nem felejtem. És életében soha nem vitatkoztam senkivel. Cserényi Józsibá élete nagy részét a szabad ég alatt töltötte. 8 évesen már pásztorkodott, de a zsebében mindig ott lapult valamilyen könyv is. Kijöttem az iskolából, majd mentem legeltetni a jót. Hogy az asztalnak ne kéjjek hajtani, anyámnak, vagy a nővéremnek, mert ő volt a legnagyobb. Én menek hajtom, vittem a könyvet, ott tanultam magamba. Ott a jó mellett olvastam, mert azért szerettem. Olvasni, borzasztóan szerettem. A népdalokat, a tánclépéseket nem tanulta, azok egyszerűen megragadtak a fejében, mondja. Ma néptáncosok, néprajzosok járnak gyűjteni hozzá. Ha fölkeli kora reggel hajnalaba, egyre rágyújtok a hosszú száró pipámra. Rágyújtok a hosszú száró pipámra. Úgy megyek a nyájam közé sétálva.